Azért ti álltatok egymáshoz a legközelebb. Szerintem. Tehát tényleg ilyen testvéri viszony volt köztetek. Tényleg, ahogy láttam őt is. Igen. Ez volt a legrosszabb. Meg ezt is mondtuk sokszor, hogy mintha a bátyám lett volna. Úgy ilyen biztonságot nyújtott, vagy nem tudom. Nekem a pályán is ő tudott a legjobban húzni. Ő tudott rám a legjobban hatni igazából ott a játékomra. Hát nagyon nagy szerepe volt a csapatban. Ő volt a csapatnak a feje. Igen, attól független, hogy azért nekem is volt vele, lehet mondani konfliktusnak, vagy lehet mondani vitának, vagy bármi nézeteltérésnek igazából. Mert inkább csak az volt. De attól független tudom, hogy egy nagyon mély érzésű srác is hatalmas szíve van, tehát amit a csapat értett. Az mindenki tudta pillanat, volna. Az egyébként tényleg emberfeletti, mert nagyon-nagyon jól gondolkodott, és annyira mindig a csapat érdekét nézte. Olyan volt, hogy tényleg, ha csak a pályaszélén volt ott, akkor sokkal jobb volt az egész minden. Amikor nem volt ott, akkor meg szét volt eső az egész csapat. Próbáltam ma is félretenni, hogy nem hallom a hangját, futam közbe. De hát, elég szerencsétlen napom volt. Hát az mindegyikünknek szerencsétlen nap. Ez most nem kifogás nyilván, csak azért meglátszott a teljesítményemen is ma, hogy megéreztem, hogy nincs ott. Hát ez a csapat teljesítményén is. Nem kiabál, nem húz. Nyilván próbáltuk félre rakni mindannyian, próbáltuk hülyéskedni, vagy viccelődni a pályaszínén. Hát ez ma nem olyan volt. Ez ma senkinek nem olyan volt, ezt tudtuk jó. Bízom Dorciban, és bízom az ő hozzáállásában is. Én azt gondolom, hogy még a mai nap, amit még mindannyian, de Dorci is szomorúan fog lezárni, és holnap új célokat fog maga előtt tűzni, és így fog menetelni tovább. Köszönjük, hogy követtek minket, ne feledjetek feliratkozni csatornánkra itt lent, és több videóért itt, és itt tudtok jelentkezni.